Tiltakozási hullámot indítottak el a szlovák miniszterelnök kisebbségekre vonatkozó kijelentései. Az Európai Néppárt is felháborodott és határozatot fogadott el amiatt, hogy Robert Fico február végén Túrócentmártonban egy rendezvényen azt mondta, a kisebbségek folyamatos követeléseikkel zsarolják a szlovák államot, kötelességeiket pedig nem teljesítik. A miniszterelnök egy kulturális szervezet alapításának 150. évfordulóján mondta, hogy a Szlovákiában élő kisebbségektől leginkább követelőzést és kinyújtott kezeket látni. Az állam nemzeti, a társadalom pedig polgári, ami független államunkat nem elsősorban a kisebbségek számára hoztuk létre, bármennyire is tiszteljük őket, hanem az államalkotó szlovák nemzet számára, mondta a kormányfő. A kormányfő beszéde ellen tiltakozott a civileket tömörítő szlovákiai magyarok kerekasztala. A szlovák lapok jegyzetírói pedig szintén elítélik a kormányfői beszéd kisebbségekre vonatkozó részeit. Vendégeim pedig Szili Katalin független országgyűlési képviselő, a Fenntartható Fejlődés Bizottságának elnöke. Jó estét kívánok! Jó és Csáky Pál, a Magyar Közösség Pártjának elnökségi tagja. Jó estét kívánok önnek is. Csáky úr, ön volt az, aki ezt a határozati javaslatot beterjesztette. Egyöntetű támogatást élvezett a javaslat az Európai Néppárton belül? Az Európai Néppártnak 73 tagpártya van, mind a 73 tagpárt megszavazta, mégpedig nem úgy, hogy az elnök csak azt kérdezte volna, hogy van-e valaki, ellene van-e valaki a dokumentumnak, illetve tartózkodik-e valaki, mindenki föltette a kezét. Tisztelettel megjegyzem, hogy a két szlovák tagpárt is. Azt tudjuk, hogy az Európai Néppárt ugye a legnagyobb és legbefolyásosabb pártcsaládja Európának, de én kíváncsi lennék arra, hogy egy ilyen egyöntetű nyilatkozat mire lehet elég? Ezt mindkettőktől kérdezem végül is. Én éppen a tegnapi napon jártam Pozsonyban, és több találkozom volt, többek között civil szervezetekkel, fiatalokkal találkoztam, politikus társaimmal. Én azt gondolom, hogy elsősorban nagyon fontos az, amit egyébként ott a politikai szervezetek, köztük az MKP és civilek tesznek. Azért vannak most már olyan akciók, amelyek tényleg nagyon jól láttatják azt, hogy az a civil szelíderő, ami talán a legfontosabb abban, hogy például kétnyelvű táblák legyenek, szülessenek olyan kérdőívek, amelyek magyar nyelven is megjelennek, hiszen ilyenek sincsenek. Én emögött azt hiszem, hogy nagyon fontos, hogy ezek a szervezetek is érezzék azt, hogy egyébként Európa és az európai politikai közösség felsorakozik ezen törekvés mögött, hiszen jól érzékelhető az is, hogy minden olyan lépés, amit ők is tesznek, ami gyakorlatilag a saját jogaiknak az érvényesítését jelenti, az Európában egy elfogadott, Európa kisebbségei számára is én azt gondolom, hogy biztosítani kell, így hát miért ne kellene egyébként Szlovákiában a magyar kisebbség számára. És ez nekünk is fontos, hiszen a demográfiai mutatók mutatják, és éppen elnök úrral tegnap is találkoztunk, és beszéltünk arról, hogy azért az nagyon szomorú, hogy 91 óta gyakorlatilag 110 000 fővel csökkent a magyarság létszáma, és én úgy hiszem, hogy a többségi társadalomnak nem lehet célja az, hogy egyébként azt a kisebbséget, amelyik államalkotó tényező ilyen helyzetbe hozza. Elnök asszony azt mondja, hogy nem lehet célja, de hát amit tapasztalunk az utóbbi időben, és ezt ön is megfogalmazta, hogy a szlovákiai kormánypárt részéről a felvidéki magyarok részére, tehát olyan lépéseket tesz, ami mindenképpen visszalépésnek tekinthető a felvidéki magyarság részéről. Tehát mit lehet tenni? Ön azt mondta, hogy határozottabb Európa politikát szeretnének tenni. Ez gyakorlatban mit jelent? Hát végül is elkezdtük, tehát miután látjuk, hogy Magyarország és a magyar kormány lehetőségei jelen pillanatban korlátozottak, határozottabb módon kell a saját sorsunkat a mi kezünkbe venni, és ezt a nemzetközi porondon is megjelentetni, és a mostani példa mutatja azt, hogy ez nem esélytelen. Ugyanakkor van ennek a kérdésnek egy másik része is, ugye, amely a bilaterális politika szintjén jelenik meg. Az egyik oldalon itt vannak ezek a kijelentések, amelyek felháborítóak, a másik oldalon nem sokára közös kormányközi ülés lesz Budapesten a magyar és a szlovák kormány részéről. Akkor én most azt kérdezem, hogy Robert Fico és a szlovák kormány melyik arca
az igazi, az, amelyik békülni akar, vagy pedig az, amelyik ilyen ellenségesen nyilatkozik a kisebbségekről. És ha szabad valamit javasolnom mennél az asztalnál, a szlovák-magyar viszonyrendszert jelen pillanatban legalább 6-7-8 alapvető probléma terheli. Még mindig ott van a Malina Hedvig ügy, ott vannak az oktatási témák, most aláírásgyűjtés akciót szervezünk, hogy megmentsük az iskoláinkat. Ott van a nyelvhasználati kérdés. Magyarok kitesznek magyar táblákat, és lassan rendőrségügy lesz belőle. Ott van az állampolgárság kérdése. Ott vagyunk állampolgárság témájában, ahol a Benesi dekrétumok idején voltunk. Tehát magyarokat akaratuk ellenére fosztanak meg szlovák állampolgárságuktól azért, mert ragaszkodnak a magyar mi voltukhoz. És még folytathatnám. Tehát az lenne az igazi. Bocsássa meg, csak itt az állampolgárságra visszatérve, az Alkotmánybíróság mikor dönt ebben a kérdésben? Mert ugye előtte van az ügy. Nincs időhatárhoz kötve, tehát az Alkotmánybíróság ezt addig húzza meg. Végül is a végtelenségig húzhatja. De akkor befejezném még egy mondattal az előbbi gondolatmenetet, ha szabad. Tehát én úgy gondolom, hogy ha valóban lesz egy közös kormányülés Budapesten, akkor az lenne a méltányos, és azt lehetne valóban áttörésnek felfogni és deklarálni, ha azokból a témákból, amelyeket itt felvetettem, legalább egy-kettőben, legalább mondjuk rá az Ipoly hidak kérdésében, a Malina Hedvig ügyben, az oktatásügyi témában, vagy akár az állampolgársági témában egy milliméternyi elmozdulás lenne, mert egyébként csak közös fotókat készítenek, de nem igazán politikai. Igen, mert hogy az ember tényleg azt látta, hogy legalábbis gazdasági, kereskedelmi, energetikai ügyekben, mint hogyha valóban egy új lendületet vettek volna a magyar-szlovák kapcsolatok, és hogy ez jó hatással lehetett volna erre is, de úgy tűnik, ez így igaz, és ha megengedi szerkesztő asszony, én két dimenziót említenék. Ugye az egyik az alapvetően, amiről elnök úr is beszélt, ez az európai. Tehát az, hogy egy európai tagállam, én azt gondolom, minimális elvárás, hogy ebben az európai standardoknak megfeleljen. A másik nyilván, amit elnök úr említett, ez a bilaterális kapcsolatainknak a kérdése. Ebben is számos elem van, például az, ami a gazdasági, határmenti térségben a gazdasági együttműködést jelenti. Ebben azért én azt hiszem, hogy önmagában az, hogy már van 2 Ipoly hídunk legalább, de nyilván ezeket például folytatni kell, hogy kinyíljon az a tér, ami ezeket a kooperációkat segíti. Ebben én azt hiszem, hogy a 2014-20-as Európai Uniós finanszírozási időszak is egy jó lehetőséget nyújt, hogy például akkor, amikor bilaterális tárgyalások vannak, ezek is asztalra kerüljenek, ez egy közös érdek. És szerintem ezek együtt vezethetnek oda el, hogy mondjuk ilyen ne is forduljon elő, amiben a kisebbségekre vonatkozóan olyan megnyilatkozások, vagy akár olyan tevékenység történik, ami az ő helyzetüket még rosszabbá teszi, és nem felel meg az Európai Uniós elvárásoknak. Egyébként egy kicsit kanyarodjunk már vissza Robert Fico kijelentésére, vagy kijelentéseire, mert az nem hangzott el itt emlékeim szerint az összefoglalóban, de azt is mondta például, hogy mi a független államunkat elsősorban nem a kisebbségek számára hoztuk létre, bármennyire is tiszteljük őket, hanem legfőképpen a szlovák államalkotó nemzet számára. Ez tipikus nemzetállami felfogás gyakorlatilag, ennek vagyunk szemtanúi, hogy egy nemzetállamépítés folyik ott? Sajnos így van, és minden probléma, amiről beszéltem az előbb, lényegében erről fakad, és amikor ezt a 3 mondatot angolul elmondtam a kollégáknak, ott nem nagyon kellett őket meggyőzni, mindenki azt mondta, hogy ez elfogadhatatlan az Európai Unióban. Egészében véve kapcsolódva az elnök asszony felvetéséhez, és én úgy gondolom, hogy nem vagy-vagyban, tehát a gazdasági témák, infrastrukturális kérdések, regionális együttműködés az egyik oldalon, és az emberjogi, kisebbségjogi kérdések, a nemzetpolitikai kérdések a másik oldalon, ebbe kellene gondolkodnunk, hanem is-be. Az egyik nem válthatja ki a másikat. Mi annak örülnénk, hogyha valóban elmozdulás történne ebben a második kérdéscsoportban, tehát a kisebbségi jogok témájában is. A Fico kijelentésében a legrosszabb az, hogy lényegében elmondta, hogy mi van a fejében, miben gondolkodik. És ez lényegében egy 2 szintű állampolgári kép. Az egyik oldalon vannak a szlovákok, az első osztályúak, és aztán vannak a többiek, a másodosztályúak. Úgy gondolom, hogy egy jogállamban, Európában, a 21. században ez elfogadhatatlan. Kíváncsi lennék a véleményükre. Ugye említette, hogy Pozsonyban járt ön is, és ott magyar fiatalokkal találkozott. Ön meg, mint ott élőt kérdezem, hogy mennyire tapasztalják, mernek-e így élni a szavazati jogukkal a szlovákiai magyar állampolgárok egy ilyen politikai környezetben?
Hát ez egy sajátságos kérdés, mert nyilvánvaló, és én mondjuk ha nem is szűkítem le csak és kizárólag a szavazatra, hanem egyáltalán arra, ami a nyelvhasználatot jelenti, vagy annak a fölvállalását, hogy magyar vagyok. Én azt gondolom, hogy erről érdemes beszélni és vitákat folytatni, mert nyilvánvaló, hogy önmagában azok a kijelentések, amelyek a kisebbségre vonatkozóan, ahogy elnök úr is említette, hátrányos helyzetet teremtenek, onnantól kezdve van egyfajta félelem is mindenkiben, hogy esetlegesen őket bármilyen hátrány éri hivatalos helyeken bárhol. Én azt hiszem, hogy ezeket kellene oldani. Ebben talán a legfontosabb lenne az, hogy legyen egy megbékélés, vagy legalábbis egy megbékélési folyamat, hiszen nekünk anyaországiaknak tényleg az a feladatunk, hogy segítsük, és ezt a helyzetet ne nehezítsük, hanem próbáljuk meg az ott élő magyarság helyzetét segíteni, és hát nyilvánvaló nyelvkultúra megőrzésével azért azt is segíteni, hogy ne fogjon folyamatosan és aggasztóan az ott élő magyarságnak a száma. Igen, még az eredeti kérdésemre, tehát hogy élnek-e vajon a szavazati jogukkal? Mert ugye itt én azt a problémát látom még mindig, hogy nem megoldott, hogy nem derül ki, akár az előzetes regisztráció során, akár a postai úton elküldött szavazatok után, hogy ki az, aki valójában magyar állampolgár, és akkor el is veszíti rögtön a szavazatot. Így van, ez egy bonyolult kérdés, valószínűleg ezt nem lehet ilyen rövid idő alatt megválaszolni. Azok közül, akik a felvidéki magyarok közül felvették a magyar állampolgárságot, valószínűleg a legnagyobb százalékarányban élnek majd a szavazati jogokkal is, hiszen ők a tiltás ellenére tették ezt, és nagyon határozottan akarnak ebben az ügyben cselekedni. Egész évbe véve én örülök annak, hogy sok tehetséges felvidéki magyar fiatal van, nekik kell ezt a folyamatot, ezt a küzdelmet majd továbbvinni, megvédeni a szülőföldünkön a magyarságot. Ugyanakkor, ha szabad egy kicsit furcsa félmondatot a végére megengednem magamnak, az én gusztusom szerint egy picit túl puhák. Tehát mikor legyen reformer és mikor legyen forradalmár az ember, ha nem fiatal korában. Egy picit arra szeretném most bátorítani őket, hogy legyenek keményebbek és nyomják erőteljesebben a szlovákiai magyar politikát is. De gondolom, nyilvánvalóan mindenféle törvényes és jogi eszközöket betartva. Nyilván, és ehhez egy mondatot hadd tegyek hozzá, mi szabályozásunkat is úgy kell kialakítani, hogy az ő védelmük az meglegyen, és ne érhesse őket retorzió a szavazás miatt. Köszönöm szépen a beszélgetést. Mi köszönjük a lehetőséget. És önöknek is köszönöm a figyelmüket, holnap ugyanebben az időpontban is várom önöket, addig is viszontlátásra, szép estét!